közösségi életében is aktívan részt vesz. Természetesen az idén is több ilyen diákot jelöltek a 8. osztályosok. Végül a jelöltek közül a diákok és a tanárok Bernadettet és Zoltánt választották a Bál hercegi párjának. Berti több éves, kitartó, szorgalmas tanulmányi munkájával méltán érdemelte ki, hogy a Bál hercegnője legyen. A városi versenyeken nevét már jól ismeri, hiszen számtalan alkalommal képviselte iskolákat. A városi vers és prózamondó versenyeken, valamint a német szépkiejtési versenyen is díjazott volt. Nagyon sokoldalú, színes egyéniség, nem csak a tanulmányi versenyekkel lehet rá számítani, hanem a sportolás terén is. Kedvenc sportja az úszás, melyben kiemelkedő eredményeket ért el. Megyei diákolimpiai úszóversenyen második helyezett csapatával két alkalommal is. Emellett szabad idejében szeret korcsolyázni és kerékpározni. Az osztály közösség kiváló tagja, programok szervezője. Úgy gondolom, Zoli sem panaszkodhat tanulmányi eredményére, hiszen ő is kitűnő tanuló. Szorgalmas, megbízható és a városi és területi angol versenyeken több alkalommal is helyezéseket ért el. Szereti a zenét és szépen megerül, zeneművészeti alapvizsgát tett. Az iskola rádió szerkesztője és bemutatója is volt. Szabad idejét a sportnak szenteli. A 60 FC csapatának tagja, gólkirály címnyertese. Mindemellett florbalozik, kézilabdázik és úszik. Szóval egy igazi sportember. Mindketten minden jeles iskolai és városi műsor szereplői. Gratulálunk Bettinek és Zolinak. Kérem, szóljon egy nagy tapsa hercegi párnak. Kedves közönség, most következik a 8. osztály nyitótánca. A 2015-ös Farsangi Bál tánckara Erkel Ferenc Hunyadi László című operájának jól ismert táncát a palotás mutatja be. A táncot koreografálta és tanította Kis
szívet, lelket megnyitó táncot láthattuk a 28 diák előadásában. A mai produkciót hosszas készülődés előzte meg. Lelkesen jártak a jó hangulatú vidám próbákra. Majd ezt követte a ruha próba, varrás, alakítás, frizura és mi. És végül elérkeztünk a nagy naphoz, melyen egy csodálatos táncot láthatunk. Szívből gratulálunk minden táncosnak, de legfőképpen Kisági néninek, aki a tánc koreográfiáját megálmodta, és volt elég türelme ahhoz, hogy meg is valósítsa. Természetesen a keringőhöz illő megjelenés nélkülözhetetlen. Köszönetünket szeretnénk kifejezni Simonné Kecskeméti Annának, mindenki Tündi néniének a ruhák tisztításáért, igazításáért. És hogy a farsangi bálhoz, a tánchoz illő helyet varázsoljuk ebből a tornacsarnokból, köszönetünket fejezzük ki a fáradhatatlan és ötletekben gazdag Fejver Csilla néninek. Kedves Ági néni, Tündi néni és Csilla néni, legyetek szívesek idejönni, a szülői munkaközösség tagjai és iskolák vezetői szeretnék megköszönni munkátokat. Kedves közönség, a táncpartner vonul és készül a záró